Készüljetek fel a hangforradalomra, mert a szövegből hangá történő átalakítás jövője a Bark megjelenésével sokkal jobbá vált. Sziasztok! Pintér Zsolt vagyok az Empyrean Pintyő csatornától, és ma a Barkról fogunk beszélgetni, egy vadonatúj szövegből hangá alakító modellről, ami képes valósághű hangokat, zenét, hangeffektet generálni, és ami ebben a legjobb, hogy természetesen ingyenes, és még ráadásul nyílt forráskódú is. Szóval a videóban a Barkot, a funkcióit és a működését fogjuk megnézni, majd utána pedig megmutatom nektek a különböző módjait, hogy hogyan tudjátok feltelepíteni a saját számítógépetekre, vagy más eszközökre teljesen ingyenesen futtatható. Szóval tekerjétek fel a hangerőt, és gyerünk, vágjunk bele az egészbe. Tehát végre itt van egy nyílt, ingyenes forráskódú szöveghangmodellünk, amit a saját szép számítógépünkön tudunk használni. Ez pontosan a Bark, amit tud. Nézzük, ők mit írnak. A Bark egy transformátor alapú szöveghangmodell, amit a Suno készített. Ez képes rendkívül valósághű, többnyelvű beszédre, valamint egyéb hangokat, zenét, háttérzajokat és egyszerű hangeffekteket generálni, illetve olyan kommunikációra is képes, mint például a nevetés, éneklés, sírás, ezt eddig más modelleknél nem nagyon tapasztalhattuk, nem láttunk ilyet. Azért az elején tisztázni kell, hogy amit ma látni fogtok, vagy inkább amit ma megnézzünk, az nem lesz annyira jó, mint a legerősebb szövegből hangmodellek, mint például az Eleven Labs, mert annak a mai napig nincsen konkurenciája annyira jó, tényleg a szövegből hangra történő konvertálásnak a királya, nincs más vetélytársa, aki ennyire jó lenne, mint az Eleven Labs. Azonban a Bark az elég érdekes ehhez, mert hogy a beszédtől eltérő hangokat is képes előállítani, például ugye, mint már említett, nevetés, sírás, zenét, háttérzajokat, és ez ugye nyílt forráskódú, ingyenes, és ez elég jó hangzik. Vágjunk is bele. Láthatok egy kis demót arról, hogy milyen a Bark hangja, nézzük is meg. Hello, my name is Suno, and I like pizza. But I also have other interests such as playing tic-tac-toe. Itt hallottátok, ugye itt van a prompt, amit felolvasott. Elég jó a hangja, tehát elég jól sikerült. Ugye itt van a hello, a nevem Suno, utána hagy egy kis szünetet, majd egy nevetés. Ezt ugye így kell megadni ebben a szögletes zárójelben. És utána elmondja, hogy még más érdekeltségek is vannak, például a tic-tac-toe játék. Elég jó azért ez az eredmény, amit produkált. És ami még nagyon jó a Barkban, hogy már alapban támogat különböző nyelveket is. Sajnos, ahogy láttam, a magyar nyelvet még nem támogatja, de majd idővel biztos ez is belekerül. És ráadásul automatikusan meg tudja határozni a nyelvet a beírt szövegből, ami azt jelenti, hogy tudod mixelni. Tehát ha ugyanabban a mondatban több nyelvet keversz, akkor a Bark tökéletes hangot fog generálni azon az adott nyelven. Itt van például egy példa. Ugye ez 3 nyelvet mutat be. Vagy 2. Hallgassuk meg. Buenos días, Miguel. Tu colega piensa que tu alemán es extremadamente malo. But I suppose your English isn't terrible. Valószínűleg észrevettétek azt a furcsaságot, hogy mi volt benne eléggé vicces. Az, hogy az angol szöveget is spanyol akcentussal olvasta fel, tehát tényleg úgy hangzik, mintha ugyanaz az ember olvasná fel, mondaná el ezt a hangot, csak ugye akcentussal beszéli a másik adott nyelvet, viszont azt tényleg angolosan próbálta meg kiejteni.
A következő demo, ugye ezt már említettem, hogy nagyon jó tulajdonsága a Barknak az, hogy képes generálni zenét is. Nézzük meg, hogy milyen dal lesz a demóban. In the jungle, the mighty jungle, the lion barks tonight. Nem rossz. Egy kicsit furcsán hangzik, de azért ez egy nyílt forráskodú projekt, ugye teljesen ingyenes, és ahhoz képest elég jó sikerült a végeredmény, és ez még csak a kezdet, valószínűleg ennél sokkal jobb lesz idővel, akár heteken belül is. Mindig ezeknél a projekteknél, aminél rengetegen dolgoznak rajta, hihetetlen sebességgel történnek a változások. Nézzük még, mi van. A következő, amit még a Bark meg tud csinálni, az az, hogy például két különböző embernek a beszélgetését tudja nekünk szimulálni. Tehát ugye, hogy két teljesen különálló karakter beszélget egymással. Hallgassuk meg őket. I would like an oat latte, please. Wow, that's expensive. I would like... Ja, például hallottuk, hogy az első mondatot azt egy nő mondta, a másodikat egy férfi mondta, itt a promptban meg is van adva, hogy ez a karakter, aki mondja az első mondatot, a második karakter mondja a másodikat, és rendesen hallottátok a különbséget, ugye egy női hang és egy férfi hang volt. Tehát ugyanabban a hangfájban két különböző karaktert hallhattunk a beszédüket. Tehát több karakter közti beszélgetést is tudunk szimulálni egyetlen egy hanggenerálással. Tehát nem kell összevágnunk, hanem egyetlen egy hang legenerálásával olyat tudunk készíteni, amiben több karakter beszélget egymással. Igen. Igen, itt van még egy ilyen kis lista. Ez is nagyon jó. Már a legelején mondtam, itt látni a felsorolást, hogy a Bark képes szimulálni érzelmeket, például nevetést tud szimulálni, akkor szomorúságot, hezitálni tud, azt láttátok itt valamelyik promptban, ugye ez a kötőjel megadása volt, amikor így gondolkozik, egy kicsit elhúzza a mondatot. És ugye itt van ez a kis jelecske, amitől énekelte az adott promptot. Itt volt, itt látni, meg kellett adni a szöveg előtt és a szöveg végén, és ezáltal tudta, hogy ezt most neki énekelnie kell. Visszamegyek az elejére. Itt emlékezhettek. Hello, my name is Suno, and I like pizza. Itt volt az a rész, ahol megadta, hogy itt egy kicsit gondolkodik, itt hezitált, hogy most mondja, nem mondja. Ezt éreztük is, ki lehetett hallani a hangból, majd a nevetés, az is tökéletesen jó volt, ennek a karakternek a nevetése. Amit még mondtam, hogy sajnos a magyar nyelvet még nem támogatja, itt látjuk is a nyelvfersást, már most azért elég sok nyelvet támogat, sajnos a magyart még nem találjuk benne, majd lehet, hogy idővel az is belekerül a listába. A hangminőségtől nem kell félnetek, mert a végén majd mutatok egy nagyon egyszerű módszert, amivel egy ingyenes online eszközzel lehet javítani ennek a generálásnak a hangját, és sokkal jobb lesz a végeredmény, mint amit most hallottunk. Ugye már láttuk azt, hogy hogyan működik a Bark, és milyen eredményekre számíthatunk kimenetként, de hogyan is lehet akkor használni. De a legelejére, ha visszatekerünk a weboldalnak, természetesen minden oldalnak a linkjét, amiről beszélek, majd a leírásba beillesztem, de ha addig is szeretnétek, a legtetején, itt látjátok, a videó közben is meg tudjátok természetesen nézni. Itt van. Van két demo lehetőség, ahol azonnal ki tudjuk próbálni, anélkül, hogy telepítenénk akár a saját gépünkre. Nézzük meg a legelsőt, ez a Hugging Face-en található demo. Azt tudni kell róla, hogy a Hugging Face-en valószínűleg nagyon sok más ember is használja, tehát le lesz terhelve.
nem azonnal fog generálódni nekünk a szöveg. Hello, my name is Peter, and írjunk meg. Választani azt, hogy és kiválaszthatja. Kiválasztani, hogy milyen hangon beszéljen. Ugye német, ez is nagyon sok van, spanyol, francia. Sajnos, ha megnézitek, tényleg itt ugye nem található meg benne a magyar nyelv, de nem baj, ami késik, az nem múlik. Válasszunk ki egyet, mondjuk a 4-est. Futtatás. Hát igen, itt látjuk, hogy 8-ak vagyunk a várólistán, ami még 220 másodperc, elég sok hangzik, bár elég gyorsan lépkedünk előre, most már 7. Itt nagyon jól ki tudjuk próbálni a Bartnak a képességeit, anélkül, hogy feltelepítenénk. Itt vannak ugye példák is, lejjebb tudjuk keverni a nyelveket, el tudjuk rakni a nevetést, szomorúságot, a zenét, ugyanúgy mindent ki tudunk próbálni, mint hogyha a saját gépünkön használnánk. Zenét tudunk generálni. Tudunk beszéltetni többeket egyszerre, 2 különböző karaktert. Csak a 6-ok vagyunk a várólistán. Hamar meg lesz ez. Egy kicsit leállítva a videót, mert addig folyamatosan kellene beszélnem. Ezt most kihagyom. Most már nem a várólistán vagyunk, most már generálja a hangot. És kész is van. Hallgassuk meg. Hello, my name is Peter, and I'm the Superman. It's over, you evil Spider-Man. Egész jó lett. Persze nem a legtökéletesebb hangminőség, de amit mondtam, ezen tudunk majd javítani. Hát itt a demóban ezeket ki tudjuk próbálni, sőt itt, ahogy nézem, a GitHub-os oldalon nem is volt ez a 2, azt nem találtam meg, tehát a liheg és a torokköszörüléssel egyetemben, mintha erre nem emlékeznék. Próbáljuk ki, hogy ez milyen. Megköszörüli a torkát. Kicsit. Miben különbözhet a 2 nevetés? Próbáljuk meg. 2 nevetés, jó. Akkor itt hezitáljon. Egy kicsit. És itt pedig legyen énekbe mondja el, ez az. Egy ő is állította a következő demót, hallgassuk meg. Hello, my name is Peter, and the Superman.
It's over, you evil Spider-Man. Tökéletes. Ez nagyon jó lett. Azt kell, hogy mondjam, tökéletes lett. Persze én nem hallottam, mert le volt halkítva a hangfal, teljes meg nincs a feleme, de a végét hallottam, most Hello, meghallgattam újra. my name is Peter, and the Superman. Egész jók ezek az érzelmek. Azt kell, hogy mondjam, szuper jók ezek az érzelmek, amikkel lehet színesíteni a szövegünket. Nézzük akkor tovább, hogy milyen lehetőségeink vannak még. Nem kellett itt olyan sokat várni, de azért jó volt. És, hogy el ne felejtsem, a 3 pittyre rákattintva le tudjátok tölteni, amit legeneráltatok. Tehát akár innen már lehet is menteni, bármiféle telepítés nélkül. Nézzük meg, milyen lehetőségünk van még, visszamegyünk a GitHub-os oldalra. Ha nem akartok sorban állni, akkor lehetőség van a Google Colabot használni. Ez nagyon sok minden másra is jó a Google Colab felhőszolgáltatása. Itt úgynevezett Pythonos skripteket tudunk futtatni, tehát Python nyelven megírt különféle alkalmazásokat. Ez is ugye a Python nyelvet használja, és mindenféle Pythonos library-ket használ hozzá. Annyi a teendőtök, ezt akár mobiltelefonon is tudjátok használni, hogy miután megnyitottátok ezt a weboldalt, rákattintatok itt a play gombra. Várunk egy kicsit. Telepít. Elkezd majd letölteni mindenfélét, ami szükségesnek. Itt látjátok, hogy installálni fog. Nem a saját gépünkre természetesen, hanem itt van nekünk egy kis tárhelyünk, mindenkinek a Google fiókjában, és azt használja fel a telepítésre. Itt tökéletesen nyomon lehet követni, hogy mit csinál, mekkora sebességgel tölti, miket tölt le. Itt már installálja is azokat, amikre szüksége van. Ugye csak egyszer kell elvégezni, amikor elindítjuk, utána, amikor majd generáljuk folyamatosan a hangokat a promptjainkkal, akkor már ezt nem kell lefuttatni. Még mindig telepíti. Amikor itt majd átvált, ha jól emlékszem, zöld színűre, akkor ennek a blokknak a futtatása megtörtént. Igen, itt egy kicsit nagyobb anyagot tölt le, 2,3 GB, a PyTorch az mindenféleképp kell hozzá. Ezért van itt sebessége letöltésben, 100 MB/s. Probléma nincsen vele, azt kell, hogy mondjam. Ez így elég gyors, nem lenne otthonra se rossz egy ilyen letöltési sebesség. Néha eléggé be tud lassulni. Még mindig fut, akkor várunk egy kicsit. Sikeresen lefuttatta, menjünk a következő blokkra, ott is megnyomjuk a play gombot. Ott is úgy szintén kivárjuk, amíg végrehajtja, de ha látjátok, alatta már az van, hogy a promptot meg kell adni. Ez egy újabb, nagyobb adagnyi modell letölt, és egy több mint 5 GB-os modell tölt le. Szerencsére ez se tart annyira sokáig, hisz nem a mi gépünkre tölti le, hanem ott a szerverek között megy mindössze az adatforgalom. És fél perc alatt letöltött a film. Zárt. És
Zárójel. Zárójel. Jól csináltunk? Nem volt bonyolult, mert 2 darab play gombot kellett megnyomni, tehát ez tökéletesen egyszerűen elvégezhető volt. Végeredmény mindjárt kész is. Körülbelül, ahogy látom, ez egy olyan 30 másodperc lesz. Kész is a hanganyag, hallgassuk meg. Hello, my name is Carl. I love you and I like pizza. But I also have other interests such as playing tic-tac-toe. Tökéletes, ezt akartuk elérni, és semmi más dolgunk nem volt, mint meghívtuk a collabot, rákattintottunk itt erre a play gombra, legfelül megvártuk, amíg letölti, amit le kell a Pythonhoz, utána letöltött mindenféle modelleket, meg még nagyobb fájlokat erre a play gombra rányomva, és utána már csak be kellett írnunk a szöveget, amit szeretnénk, és le is generálta. És itt is úgy természetesen itt van a 3 pöttynél a letöltés, és le tudjuk tölteni a hanganyagunkat, egy gyönyörű szép WAV fájlt kapunk, amivel aztán bármit tudtok kezdeni. Itt van a többi lehetőség is, amire emlékezhettek még, ugye, hogy 2 nyelvet is tud akár keverni egymással. Nézzük meg, hogy tud-e 3 nyelvet keverni. Mindjárt megnyitom egy másik fülön is, és beírunk egy másik szöveget. Nézzük csak meg, melyik nyelv is volt még, amit támogatott, mondjuk a német nyelv. Akkor lefordítunk. Ez az asztal piros, ezt meghallgatjuk németül. Német. De berakjuk. Mehet is a play. Látjátok, itt semmi más dolgunk már nem volt, nem kellett telepítgetni, csak beírni a szöveget, és le is generálta hozzá a hangot. Hallgassuk meg, hogy felismerte a 3 különböző nyelvet. Buenos días, Miguel. Tu colega piensa que tu alemán es extremadamente malo. But I suppose your English isn't terrible. This dish is trot. Nagyon viccesen hangzott, ahol spanyol akcentussal elmondta az angolt, illetve elmondta a németet, de ezek szerint akárhány nyelvet tudunk keverni egymással, ő fel fogja ismerni, egy kicsit akcentussal beszéli, de hát mit is várhatunk egy ilyen kezdő nyelvtanulótól. Tökéletesen jól szimulálja azt, ahogy beszéli egy ugyanazon ember a több nyelvet. Egy kicsit lejjebb tekertek, akkor több példát is láthattok, többek közt azt a példát is, amiben megmutatja, hogy hogyan kell megadni egy másik hangot, tehát hogy ne ugyanaz a személy mondja, amit már próbálgattunk a generálást. Ugye ez az EN Speaker 1. Hogyha visszamegyünk a GitHub oldalára, akkor itt meg tudjátok nézni, az angolnál 0-tól 9-ig van számozva, a németnél 0-tól 9-ig, de például a franciánál, nem a franciánál, valahol láttam, a kevesebb volt. Mindegyiknél 9 féle van. Lengyel, orosz, hát mindegyiknél 9 féle van, tehát akkor csak ugye annyi a dolgunk, hogy beírjuk azt, hogy például a franciául szeretnénk, hogy FR, mondjuk az 5-ös, tehát ezt átírjuk arra, hogy francia, FR, az 5-ös. És hiszen lesz.
Jó, szerencsére visszajött a hang. Jövő héten már elméletileg egy mikrofon lesz, ami felveszi a hangot, és nem a webkamerának a mikrofonja, aminek persze jónak kellene lennie ilyen áron, de hát hagyjuk is. Szóval a franciául beszéljen egy másik hangon, a franciában az 5-ös hangon hallgassuk is meg, hogy ez hogy sikerül. Social continuer une autre dit Açor, alors AKV une autre, une passor, un coude, une autre. Francia megvan. Tehát ennyi volt csak, amit át kellett állítanunk. Nézzük akkor tovább a lehetőségeinket. Tehát ugye ezt látjátok, hogy csak egyszer kellett kivárni ezt a hosszú telepítési folyamatot, utána már csak a szöveget be kell írnotok, legenerálja, és a 3 pötty majd letöltéssel le tudjátok magatoknak tölteni. Megnéztünk 2 módot, ahogy tudjuk használni, vagy a Hugging Face-es demót, ahol azért sorban állás van, és eltart egy ideig, amíg legenerálja nekünk a szöveget, vagy mármint a hangot, tehát a szövegből a hangot, vagy az a Colab felületén, ugye azt nagyon jól tudjuk úgy szintén használni, de mi van, hogyha nincs internetünk, hanem csak mindenféleképp a saját gépünkön szeretnénk használni, vagy nem akarjuk, hogy kimenjen az anyag bármilyen külső szerverre, amit mi beírunk, akkor van egy harmadik lehetőség, hogy feltelepítjük a gépünkre. Hogyan tudjuk ezt megtenni? Azt nagyon fontos tudni, mielőtt feltelepítenétek a gépetekre, hogy csak akkor lehet használni, hogyha legalább 4 GB videómemória van a gépünkben, különben nem fog működni. Tehát ezt mindenféleképp meg kell nézned, hogy mennyi videómemória található a gépedben, hogyha legalább 4 GB van, akkor fogod tudni használni a saját számítógépeden. Több módot meg fogok most mutatni, majd a saját gépünkön tudjuk használni, de mindegyik esetében szükség van a videómemóriára. A legelső lépés, amiről meg kell győződnünk, hogy a Git telepítve van-e. A Gittel tudjuk majd letölteni a forráskódját a Barknak. A Gitnek az a lényege, hogy nyomon tudunk követni, illetve tudunk használni projekteket, open source-os projekteket le tudunk tölteni, és ugye ha változások vannak ezekben, akkor ez nyomon követi és letölti nekünk mindig a legfrissebb elemeket. Tehát nem mindig a teljes egészet fogja letölteni, hanem csak a változásokat, amik ugye általában pár kilobájtok szoktak lenni. Nagy ritkább esetben van csak az, hogy több adatot tölt le. A Gitet telepíteni kell, rákattintotok a letöltésre, feltelepítitek, ennek semmi különleges módja nincs, amit állítgatni kellene. Nézzük, hogy mit kell még feltenni. Visszamegyünk a Barknak a GitHub-os oldalára, legörgetünk az aljára, és ott van egy installáló rész, amire most szükségünk van. Ez a 2 sor, tehát ugye ezt azután, miután telepítettük a Gitet, természetesen minden ilyen linket, amiről beszélek, azt majd berakok a leírásba. Itt van egy ilyen copy, kikopizzuk, létrehozunk a számítógépünkön egy mappát, létrehoztam itt egy Barkot, ha itt vagy a mappában, akkor a cmd parancsal nyitsz egy kommandablakot, majd ezt a 2 sort, amit innen kimásoltunk, beélesztjük ide. És le is tölti a Barkot. Letölteni azt is, amíg pluszba kiegészítésként kellenek a projekthez, hogy működjön. Tehát a függőségeket. Ez eltarthat egy darabig, annyira azért, hogy látom, nem vészes. Egyelőre ilyen pár megabájtok. Igen. 162 megabyte. Letölti a torcsot is. Jó, ezt kicsit áttekerjük. Miután lefutott, visszakapjuk a lehetőséget, hogy újabb parancsot írjunk be. Látjátok, hogy kész, lefutottak a parancsok.
Következő, amit tennünk kell, győződünk róla, hogy a PyTorch megtalálható-e a számítógépen. Ha esetleg bezáródott volna ez az ablak, akkor újra visszamentek ide, és megnyitjuk megint. Itt majd látjátok, már le is töltötte a bárkot. A parancs a következő, pip, szünet show, szünet torch. Ez megmutatja, hogy fel van telepítve a PyTorch. Megtalálta. Tehát az én gépemen már telepítve van, hisz én már használok más hasonló alkalmazást, amihez erre szükség van. Hogyha ez nincs telepítve, akkor van egy telepítő parancs, amivel telepíteni tudjuk. Nézzük meg, hogy hogyan. Ha nektek nem írja ki ezt, amit nekem kiírt, hogy már telepítve van, akkor úgy tudjátok telepíteni. Ezt a parancsot, a pip3 insta bla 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 bla, ezt majd beírom persze a leírásba, úgy szintén bemásoljátok ide a parancsorba, és lefuttatjátok. Ez feltelepíti a PyTorchot, ez el fog tartani egy ideig, de semmiféle különleges beállítás nem kell, egyszerűen csak bemásoljátok a parancsot, enter, és már fel is telepíti. Amit még fel kell telepíteni, az a sound file és az IP widgets, ezeknek is itt van a parancsa, kimásoljuk, szépen megyünk új szinten a saját kis mappánkba, pip install sound file, kész, fel is telepítette, ezt a másikat is fel kell telepíteni. Kész van ez is, se tűnik annyira hosszú telepítésnek. Kész, pont, ez is megvan. Sikerült. Még mindenféleképp szükséges, az a Jupyter Lab és a Notebook, ezt is feltelepítjük ugyanígy, ahogy az előbb. A másik kettőt, pip install. Kész. És pikpak megvan. Pár dolgot letölt, ez is nem probléma. Kimásoljuk a notebookos installációt is. Figyeljetek oda, hogyha esetleg fejlesztők vagytok, programozók, és Pythonnal dolgoztok, akkor nem árt elszeparálni ezt a rendszert mástól, illetve ha bármilyen AI-os rendszert használtok, akkor ugye a Pythonos könyvtárak ne ütközzenek egymással, vagy bármiféle kiegészítő, ezért kondát érdemes használni, vagy az anakondát, amivel el lehet szeparálni egymástól ezeket a rendszereket. Hogy nehogy az legyen, hogy a verziók összeütköznek. Sajnos ez elég sűrűn előfordul. Beírjuk azt, hogy pip install notebook. Ez is lefut. Kész, lefutott. Ez is. Most már semmiféle új telepítendő nincsen, elfogyott. A következő parancsot kell kiadnunk, ha ezeknek a telepítése megvolt. Jupyter Notebook. Szépen bemásoljuk. Ajjaj, ez nem jó, akkor ezen javítani kell, még hozzá lehet, hogy Jupyter Labot, hanem a Jupyter kellett volna telepíteni, mindjárt megnézzük, hogy ez volt-e a hiba. Jó, feltelepítette, nézzük csak meg, Jupyter Notebook. Van a hiba. A Python nincs a környezeti változathoz hozzáadva nálam a gépen. Semmi probléma, hogyha úgy adjuk ki a parancsot, hogy Python -m notebook, ezt majd beírom a írásba, és másolom ide magamnak, hogy véletlenül se felejtődjön el. Ezeket majd mind beírom.
Ha ez megvolt, akkor egy ilyesmit kell kapnunk, aminek a legvégén látunk majd egy linket, ami egy böngésző fület fog megnyitni. http://per/localhost 2.8888 és egy tokennel a végén, ezt kimásoljuk innen, kijelöljük, ide kattintunk, edit, copy, majd beírjuk egy böngészőablakba, és ezt fogjuk látni, miután bemásoltuk ezt a linket ide felülre a böngészőbe. Ha végre elhárítottunk minden akadályt, akkor most már nincsen más dolgunk, mint ide rákattintani az új megnyitott böngészőfülünkön a New gombra, itt a Python 3-ra, ami nem azt nyitotta meg, amit én szerettem volna, úgyhogy megint nyomozunk. Nekes másodikra sikerült, bár hogyha nektek nem akarna sikerülni másodikra, ugye a New Python 3 kiválasztására, hogy létrejön egy új notebook, miután erre rákattintottam, létrejött egy új fül, és itt van egy bemenetünk. Ha ez nem történne meg, akkor elképzelhető, hogy azért van, mert Windows esetén nem találja a környezeti változók között a Pythont. Ilyenkor majd a leírásba belerakok egy megoldást, hogy hogyan lehet ezt megoldani. Egy weboldalt, ahol nagyon szépen képekkel leírják azt, hogy mit kell csinálni, hogy ez működjön. Tudom, hogy egy kicsit bonyolultnak hangzik ez az egész, de sajnos ez kell ahhoz, hogy a saját gépeden tud futtatni. Egy pici ismeret ezért szükséges ezekhez, bár annyira azért nem vészes, tehát programozni nem kell tudnunk. Jó, hogyha ez megvolt, kapunk egy ilyen bemenetet, ide be kell másolni a GitHub-os oldalról a usage részt, itt ezt, ha fölé még az egér, akkor megjelenik ez a copy, bemegyünk, bemásoljuk, és itt már mindössze annyi a dolgunk, hogy beírjuk a promptot, amit szeretne, hogy elmondjon, figyeljünk arra, hogy a 3 macskakörmet ne töröljük ki. Hello, my name is... Vagy a pintyőre mit mond? Angolul. Erre kíváncsi vagyok. És mondjuk használjunk... Mi legyen? Azt mondja, legyen egy pár ilyen érzelem, amit beleviszünk. Mondjuk legyen a torokköszörülés. Ha ez megvolt, a run parancsal lehet futtatni. Kicsit hosszabb szünetet kellett tartanom a videóban. Jó 10 gigabányi modellfájlt letöltött még azért biztos, ami biztos, és természetesen ezt a C meghajtóra tölti, ahol sikeresen elfogyott a helyem. Vigyázni kell ezekkel a mesterséges intelligencia generálós bármivel, a Stable Diffusion, a Bark, ezek mind-mind általában alapesetben a C meghajtóra mentik a modellfájlokat, amik hát azért nem kilobájtosakba mérjük, hanem sok-sok gigabájtba. Úgyhogy hamar el tud fogyni a hely a rendszervinyónkon, hogyha nem figyelünk oda. Most elméletek generálja, bár problémája volt azzal, hogy valamiért a videókártyámat nem tudja használni. Hogyha a videókártyát nem tudja használni a generálásra, az általában azt jelenti, hogy iszonyatosan lassú lesz a processzorral a folyamat. Hát most meglátjuk, hogy 5-6 perc múlva mit fog összehozni a CPU-val, tehát hogy működik-e itt a saját gépemen. Szerintem itt összeütközik a gépemen található már ugye én a Stable Diffusion-t, amivel képeket lehet generálni szövegből, azt használom. Ott viszont nagyon nem mindegy, hogy mi van letöltve hozzá, mert a legkisebb apró hibán is el tud hasalni. Úgyhogy valószínűleg ez a kettő most összeütközik egymással, és ezért nem fogja tudni ezt használni nekem a videókártyát.
Emiatt láthatjátok, hogy igen lassú a folyamat. Majd mindjárt meglátjuk, hogy mi lesz a vége. Sikerült a generálás. 12-13 perc körül lett a vége. Remélem nektek nem ennyi lesz, ezen nekem majd javítani kell, mert ugye sajnos valamire a videókártyát nem ismerte fel, ezért a processzorral gyártja, ami hihetetlenül lassú. Hallgassuk meg, hogy sikerült a szövegünk. Hello, my name is Suno, and I like pizza. But I also have other interests, such as playing tic-tac-toe. Tökéletes lett, ezt vártuk. Sikerült, most már csak némi javításra szorul, hogy rendes sebességgel generálja. És itt is kipróbálhatunk mást is a textpromptnál, ugye, hogy énekeljen, vagy ha szeretnénk megadni azt, hogy milyen nyelven beszéljen, itt megtaláljuk az eredeti oldalunkon, a GitHubon, a Bark GitHubján. Ha letekerjünk ide, akkor volt itt egy ilyen sor, audio array, bla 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 bla, és itt van a végén, hogy milyen nyelven beszéljen, melyik hanggal. Ezt szépen kimásoljuk, és felülírjuk ezt a sort. És itt megadjuk, mondjuk, hogy maradjunk az angolnál, de a 3-as hanggal beszéljen. Illetve énekeljen, mert beraktam a hangjegyeket. És ezt szépen generálhatja is le újra. Most már szépen fut nálam is, csak apró bökkenővel. Mivel nincsen GPU támogatás jelenleg, azaz a videókártyám nem dolgozik, ezért hihetetlenül lassan generálja a hangot. Ezzel megpróbálok segíteni, de ehhez sajnos le kell állítanom a videófelvételt, úgyhogy 2 részre lesz bontva, amúgy is hosszúra sikerült már ez a videó. Ezt még megnézzük, hogy el tudja énekelni ezt a csodálatos dalt, amit írtunk. Lássuk, mi lett a végeredménye a generálásnak. Mint látjátok, mivel nincsen videókártya támogatásom valamiért, van egy tippem rá, ezért elég sokáig tart az átalakítása a szövegnek, hangá. Volt ez 15 perc is. Lássuk, hogy milyen lett. Jingle bells, Borzasztó lett, de énekel. Tény, hogy énekel, borzasztó lett. Le is mentjük. Letöltöttük, csodálatos. Jó. Hát kipróbáltuk azt is ugye más hanggal, a különféle jeleket, amiket lehet alkalmazni. Hát ez volt az egyik módja, ahogy lehet használni a Barkot a saját gépünkön. Nem árt egy picit odafigyelni a telepítésre, hogyha egy kicsit értesz hozzá, akkor azért nagyobb eséllyel van meg, de mint láttátok, annyira nem bonyolult, igazából akkor lehet csak elrontani, hogyha valami hibát ír ki, és nem úgy működik, ahogy azt mi elvárnánk tőle. Utána már nehezebb ezt a hibát megtalálni és működésre bírni a gépet, de ha minden hiba nélkül fut, azok az utasításokkal, amiket majd leírok a videó leírásába, akkor tökéletes eredményt fogunk kapni. Most itt lezárnám a mai videót. A következő részben folytatjuk a Barkkal, ahol megnézzük még más felhasználási módot is, azok kicsit egyszerűbbek lesznek, többek közt egy kattintásos installal lehet feltenni az egyik változatot, ahol még kapunk webes UI-t is, felületet, és nem kell mindenféle ilyen parancsokat kiadnunk, hanem egy kicsit egyszerűbb az egész. Ennek az az előnye, ennek a változatnak, amit most mutattam, hogy ez mindig a Barknak a legfrissebb forráskódját használja. Tehát ez mindig az eredeti Bark kódot fogja használni. Ha ők valamit frissítenek a kódon, itt volt a Bark, ha ezen valami frissül, akkor abban mi is azonnal látni fogjuk, és azonnal részesei leszünk neki, ha látjátok, 3 napja frissült éppen valamit. Elég sűrűn frissítik, azért folyamatosan dolgoznak rajta. A többi
Sőt, most, hogy ráfrissítettem, itt már 2 órás, hát ez nemrég frissült akkor. Úgyhogy ennyi lenne akkor a mai videó. Köszönöm, hogy itt voltatok. Hogyha bármi kérdés van, főleg valószínűleg a telepítéssel kapcsolatban, akkor nyugodtan írjátok meg, segítek a kommentekben. Iratkozzatok fel, hogyha szeretnétek a folytatást megnézni, illetve más AI-os videókat is szeretnétek megtekinteni, illetve értesítést szeretnétek kapni, akkor kapcsoljátok be a kis csengőikont. Köszönöm, hogy itt voltatok. Sziasztok!